Hát bazd meg nem akar betölteni. Hogyan is készült az AI által inspirált beatem? Nézzük meg! Első lépésként beimportáltam az FL Studio samplerébe a Suno által generált hangsávot. Mivel ez így eléggé gyengén szólt, hozzáadtam néhány effektet. Kompresszorok, equalizer, kórus, torzítás és egy kis Serum FX. És készítettem egy második variációt is. Ezután jöhetett a dobalap, amit a Sample Magic pakjából vettem elő. Beküldtem a mixerbe, hozzákötöttem egy peak controllerhez, majd a végén kiemeltem a tranzienseket és kapott egy equalizer. Miután ezzel megvoltam, jöhetett a bassline. Ehhez a Native Instruments pluginját, a Rickenbacker Bass-t használtam fel. Hozzáadtam még néhány egyedi hangfájlt, és végül finalizáltam a projektet. További hasonló tartalmakért kövess be itt TikTokon, vagy látogass el a Soundigger YouTube csatornájára.